Üdvözlöm Önöket! Ismétlem, sátható egy MTSS SIM-kártya újonnan lett véve, ami 2019. 10. 31-ig lehet aktiváltatni, vagy utána előtte egy héttel érvényes még a promócióra. Mit is annak? Annak ellenetek 20 GB internetet, egyéb más mindent. Látható a számuk, amit lehet hívni, de talán valami probléma lesz a SIM-kártyával. Minden méretet tartalmaz, mikro, nano, meg normál méretűt is. Talán lehet nézni, hogy mik is vannak rajta, csomagolásában. És bontom mindjárt a csomagot. Itt van, és kijött egy miská neked. Letöltő, le van írva, hogy kell legelső dolog, hogy kell beaktiválni. Mi is van? Az van, hogy 12 hónapig érvényes a kártya, fel van rá töltve pénz. A kredit meg csak 90 napig. Olyan 3 hónapot se. És aztán lejár, például van rajta olyan 200 dinár, és egyszerűen tovább nem fog rajta lenni. Elveszik rajta. Bónusz, mit is lehet aktiválgatni. De van írva, hogy kell aktiválni a kártyát. Bele kell tenni a telefonba a kívánt méretű SIM-kártyát. 3 mérete van neki. Van egy standard, normál méretű, mikro vagy nano. Sem kell beírni semmilyen számot se. Régen kellett irkálnom be. És itt van az elsőnek a pinje, az a 0-0. Nézd ki, emléteted ki a SIM-kártya. Pinnet meg a PUK-kódot, és akkor itt van Fixnok telefonnél, hogy lehet feltölteni rá a pénzt a telefonra. Hogy lehet ilyen másik számra átküldeni a pénzt rá. Még itt van ilyen, hogy kell beállítani ilyen Android OS-on, meg iOS rendszereken. Le vannak írva, hogy is kell, mi az IP címük. És kb. Ennyi, ha automatikusan nem lehet. Akkor itt van, hogy el lehetett utazni Szanagorába. Bulgáriába. Tehát ingyen lehet internetezni rajta. Tovább lehet nézni, hogy mik is vannak. Van ez az utasítása neki. Látható a MTS SIM-kártyája. Mi is van rajta. Így van becsomagolva. Nincs valami, más be volt jobban csomagolva. És itt van a kártya. 3 méretet el lehet érni benne. Van benne a normál méret, a mikro és a nano. Itt van a PUK 1, meg a PIN kód. Be kell kaparni. Itt van a telefonszám, meg a tudósítója a kártyának. Látni rajta. Így néz ki. Akkor még itt van ilyesmi, hogy dobozzállásán látható az is, megtalálható, hogy ha regisztráltatod magadat, akkor kapsz valami csomagokat, kedvezményeket, vagy egy átverés az egész. Van
el lehet olvasni, mi is van ráírva. Speciálni poklon bónusz, za nové korisznik MTS Vita. Ha te leregisztrálod a számodat, kapsz, ha új vagy, új feltöltő vagy, kapsz rá speciális bónuszokat. És ki van írva? Íme Szadruzsai saját nevedet, meg a saját születési anyakönyvvezetői számodat meg kell annod, hogy kapjál bónuszokat. Szerintem nem lesz ez regisztráltatva ez a szám, mert bukrikat is regisztráltattam, és nem kaptam semmilyen bónusz. Hiába volt beírva a nevem, bónusz nem kaptam. Helyette meg lecsalta Telenor tőlem a pénzt, 260 dinárt. Vajon elcsalta? Kiderül, hogy fog teljesíteni a Telekem Srubia, az MTS. És itt van. Ennyi a dobozolása. És hogy meg akarom nézni, hogy milyen a... mennyi pénz van rajta. Mennyi is. Akkor rá kellene erre, hogy csillag 100-0-0 darabba, azt kell beírni. Köszönjük ismét a figyelmeteket. Ennyi lett volna a videó. Rá, hogy önöknek tetszett. Értették, hogy miről is szól a videó. Most egyszerűen röviden megismételem, hogy mi is fő a szó. Arról van szó, hogy az MTS indított egy promóciót, ami csak 2012. hónap 31-ig lehet beaktiválni a kártyát. Aztán lejár. Ez olyan speciális kártya, tovább nem érvényes. És emletek jó sok csomag van rajta, internet, meg emletek van ingyen Facebook, meg egyéb más minden promóció, és ez a promóció erre az egy kártyára fog csak érvényes maradni, ha netán jövőre lesznek újabb promóciók, arra a kártya azt nem fogja már megkapni, az másik kártya lesz csak érvényes. Ennyi röviden, köszönöm ismét a figyelmeteket, szevasztok!